Újabb csontvázak potyognak ki az orosz történelem szekrényéből. A KGB archívumaiban egy rejtélyes mészárlás sorozat történetét bizonyító iratkötek tömegére bukkantak a kutatók. Az öldöklés méreteit jól illusztrálja az egyik eset, amikor a nyugat-szibériai Hanti-Mansijskban egy nap alatt 142 ártatlan helyi lakost végeztek ki. A szovjet belügyisek ezzel a rekordnagyságú vérengzéssel emlékeztek meg Lenin elvtárs halálának 14. évfordulójáról. A nagy terror Nyugat-Szibériában 1937-ben kezdődött meg, és több mint 2 évig dühöngött. Arrafelé úgy tartják, hogy akkoriban mindenkit letartóztathattak nemre, korra és fajra való tekintet nélkül. Legközelebbi nyelvrokonaink, az őslakos hantik és mancsik azonban kivételt képeztek, ők ugyanis éppen származásuk, ősi hagyományaik miatt kerültek Sztálin mészárosainak látókörébe. Mit jó apámra soha se raktak, én rám férfira lábbékjót raknak. Kasfarba dobnak, mint egy kutyát, így visznek vágtatva 7 falun át. Sokáig vittek, vagy nem sokáig, én nem is sejtem. Apámról maradott 7 erszény egyikét ruhámba rejtem. Hajnalcsillagfényes városba visznek engem, férfit, de ott egy tetves, rohadt toduba, amilyent apám sem látott soha, dobnak engem, férfit. Telő holdbeli kerek héten át táplálom a nyüzsgő tetvek hadát. Apámról maradott egyetlen erszényem kiürül lassan. Hát selyemgombos, hatalmas úr jön be. No, mi lesz mostan? 1938. január 21-e éjjelén Hanti-Mansijskban a hőmérséklet -40 Celsius fok alá süllyedt. A koholt vádak alapján elítélt 142 fogoly talán még reménykedett valamilyen csodában, amikor elkezdték őket egyesével kivezetni a celláikból. A szemérmesen csak vadászoknak nevezett gyilkosok ekkorra már komoly gyakorlatra tettek szert a vérengzésben. Az élelmiszer raktárnak álcázott föld alatti kivégzőhelyen az embereket először tarkon lőtték, majd a biztonság érdekében még egy golyót eresztettek a halántékukba. A hozzátartozók azonban mindenről semmit sem sejtettek, és hosszú éveken, évtizedeken keresztül visszavárták szeretteiket. Amikor apámat elvitték, én 6 éves voltam, emlékszem mindenre. Elvitték a nagybátyámat is. Mi rénszarvastartók voltunk. Apám rénszarvasokat tenyésztett egy pásztorral és a családdal. Azt mondták, hogy apámat a tanácsba hívatják. Apám felöltözött, befogta a rénszarvasokat, neki készült az útnak. Mi az erdőben maradtunk, anyám meg sírt. Később azt mondta, hogy apánk visszajön. Vártuk. Ki tudja, meddig vártuk, de nem tudtuk kivárni apánkat. Ott maradt. Mi felénk mindenkit összeszedtek. A falunkból majdnem az összes férfit összeszedték. De nem csak a mi falunkból, az összesből. A Lyapin folyótól, a Szoszva folyótól mind összeszedték. Один мой дядя Айпин, Степан Николаевич, как раз был расстрелян здесь, в Ханты-Мансийске. Az egyik nagybácsimat, Ájpin Sztyepánovics Nikolájevicset itt lőtték agyon, Hanti-Mansijskban. Azt mondták, hogy sámán, és állítólag a szovjet hatalom elleni fegyveres ellenállásra buzdított. Ezért tartóztatták le, és lőtték agyon. Mi az Ájpini településen éltünk. Nemzetségünknek több ága volt. Ez volt a legnagyobb település az Agán folyó középső szakaszán. Nem csak nagyapámat ítélték el, hanem több sámánt, ahogy a háború előtt hívták őket.
nagyon sok rokonunk pusztult el akkor. В основном давай Egyszerűen elvitték, elszállították valamennyit. A nép ellenségének kiáltották ki őket. идет огонь. Nikolaj Sztyepanovicsról azt mesélték, hogy a 30-as években sámánkodott, és ezeket a szavakat mondta. Látom, hallom, tűz közeleg, amely elemészti a vörösöket. Na, ezekért a szavaiért, a sámánkodásáért jött ki érte az NKVD Szurguti kerületi vezetője, aki aztán elvitte, és többet nem hallottunk róla. Nem tért vissza, ahogyan a többi rokonom sem. Ну, не вернулся домой, как и многие другие мои родственники. Я сама внучка, значит, репрессированных оленеводов. Én is egy üldözött rénszarvas tenyésztő, hogy is mondják, kulák családnak a leszármazottja vagyok. A nagyapámnak 5 testvére volt, 4 meghalt a háborúban. Az 5. sokat betegeskedett, ezért őrizte itthon a rénszarvasokat. Egyszer csak fogták és elvitték valahová a jószágokkal együtt. Nem tudjuk, hová lett, még a kivégzettek listáján sem találjuk. A nagymamámra pedig annak idején a vörösgárdisták puskát fogtak, és arra kényszerítették, hogy árulja el a gyermekei, hová ásták el a családi kincseket, az aranyat és egyebeket. Hogy így volt-e vagy sem, nem tudom bizonyítani. Családunkat azonban anyai ágon üldözték, vagyonunkat elvették. Ez történt az anyám családjával. Múzeumunk jegyzékeiben feltártuk több mint 38 rénszarvas tenyésztő ember pontos nevét. Őket a kerületünkből szállították el. 38 человек, точно установленных фамилий, которые вывезены, значит, с нашего района оленеводов. У меня был отец репрессирован и дед. Az apámat és a nagyapámat is üldözték. Azt tudom elmesélni az apámról, amit az anyámtól hallottam. Apám akkor, amikor elvitték, rénszarvas tenyésztő volt. Idősebbik fia a 12. évét töltötte. A mi népeinknél, a Manysiknál és Hantiknál és másoknál, akik nehéz körülmények között neveltük a gyerekeinket, fiatalon szoktak vadászpuskát venni a fiúknak. Ő is vett egy puskát ennek a fiának. A puska lett végül a hibás. Később az apám az egyik rokonával közösen a Kulja folyó mentén épített egy házikót, amikor mi még Szárán Paullal szemben laktunk. Erre azt mondták, hogy a felkelés központját készítik elő. Elfogni azonban titokban, csellel fogták el. Amikor megérkeztek a sátorunkhoz, mondtam, hogy rénszarvas tenyésztők voltunk, arra kérték, legyen szíves, cserélje le a fáradt rénszarvasaikat az övéire. Ezek után azt mondták, menjen velük, hiszen az ő rénszarvasai nekik nem engedelmeskednek. Akkor elvitték őt, és a szemünkkel többé nem láttuk. Az elmondottak ellenére a szovjet uralom példátlanul kedvező volt a keleti finnugor népek számára, igaz, csupán a kezdeti időszaka. Nyelvük és nemzeti azonosságuk elismerést nyert, sőt még területi alapot is kapott azzal, hogy 1930-ban névleg autonóm körzetek formájában megalakultak a nekik szánt tartományok. A történelemben első ízben jöttek létre az őslakosok nevét viselő közigazgatási egységek. A negatív oldalhoz tartozik, hogy ezt az autonómiát Moszkva központosított és gyakran terrorisztikus uralma igen hamar súlyos igává változtatta, és olyan iparosítási politikával kötötte össze, amely szükségszerűen ösztönözte a betelepülést, így a névadó nemzeteket saját, elvileg autonóm földjükön jelentéktelen kisebbségekké zsugorította. E nemzeti területek létrehozása mögött paternalista és kezdetben emberbaráti szándékok rejlettek, hogy átvezessék Szibéria benszülött népeit a 20. századba úgy, hogy megmondják nekik, mi volt a baj a hagyományos életmódjukkal, és végül rávegyék őket arra, hogy mondjanak le annak minden mozzanatáról.
Valójában a névleg autonóm területek létrehozása adta a döntő lökést a finnugor földek még lendületesebb kollektivizálásához, miközben lassan és módszeresen kifosztották az itt élő népeket. Legelőbb az őslakosok megélhetésének gazdasági alapját tették tönkre. Példa erre a tudatlan, túlbuzgó komisszárok tevékenysége, akik ugyanúgy 3 rénszarvas tartását engedélyezték, mint ahogy a mezőgazdasági övezetekben 3 szarvasmarhát, holott a hanti háztartásoknak az éhenhalás elkerüléséhez legalább 200-250 rénszarvasra volt szükségük. A Nyomiszov családból Vim Peter volt elítélve. Nyomisz Vim Peteri, Nagy Péter Nyomiszov. Miután elvitték, a hantik róla többet nem beszéltek. A kivégzettek listáján sem szerepel. Egyik papíron sincs rajta. Akármennyit keresem, sehol sem találom a nevét. A nép pedig egyszerűen hallgatott azokról, akiket messzire vittek. 1938. március 28-án, amikor születtem, akkor vitték el a nagyapámat, Hátányin Jegor Jákovlevicset. Amikor kezdték összeszedni az embereket, nagyapám bejött a kis szülőházba, ahol régen a nők szültek. Bejött, hogy megnézze a kisunokáját, majd miután megcsókolt, azt mondta, hogy valószínűleg többé nem tér vissza, mert valamiért rossz előérzete van. Nagyapa erősen sírt, majd felült a rénszarvas szárnyára, és elindult Szarampaul felé. Így mesélte az édesanyám. Állandó várakozásban éltünk, miközben igyekeztünk nem beszélni mindenről, nehogy valaki bajt okozzon nekünk azért, mert valaha elvitték a nagyapámat. A hajtóvadászat több mint 60 éve befejeződött, az emberek többsége ennek ellenére még mindig fél beszélni róla. Megdöbbentő ez a rettegés, amelyet az emlékek tartanak életben. Én erről nagyon keveset tudok. Szóval nem tudom, hogyan történt, miért történt ez a dolog. Nem tudom megmondani. Hát csak azt tudom, amit azoktól az emberektől hallottam, akik őrök voltak akkor itt Hanti-Mansijskban. A nagymama sem tudta, mikor lőtték őket agyon. Valószínűleg sokáig fogva tartották őket, mert nyáron is rénszarvasharisnyában, nagy bundában, szóval téli ruhában jártak. Mivel foglalkoztak ekkor? Miért jártak erre? Nem tudják? Dolgoztak. Mit csináltak? Valamit csináltak. Fürdőbe kísérték őket, enni vitték őket valahová, ugyanabban a ruhában. Nagyon rosszul emlékszem, mert régen hallottam mindenről. Valószínűleg tudja, hogy a városban keresztet állítottak az áldozatok emlékére, akiket is végtére 1959-ben rehabilitáltak. Bár önök erről nagyon későn értesültek. Melyek a legfrissebb hírek erre vonatkozóan? Mit tudnak erről? Hogyan történt? Hogyan rehabilitálták őket, vagy mi? A legfrissebbek, miután ön, mint újságíró foglalkozott ezzel, vagyis a következményekkel. Én a témát nem érintem. Félek érinteni. Miért kell félni tőle? Nem tudom, számomra egyelőre tilos.
Mit gondol, mások is félnek tőle? Sokan félnek? Nem tudom, lehet. De hiszen rendszerváltás volt, ezek az emberek mind meghaltak, a kommunisták nyugdíjba vonultak. Van egy érdekes téma, amelyről sokakkal beszéltem azóta, hogy ismét itt északon járok. Ez egy szomorú történet. Hanti-Mansijskban emlékművet emeltek azoknak az embereknek, akikről most beszélni fogunk. Azt szeretném megtudni, hogy maga mit tud a 37-38-as évek üldöztetéseiről. Hát nem mondhatok semmit. Megértem. Miért hallgat a nép? Mert megfélemlítették. Annak idején nagyon erősen megfélemlítették. Emlékszem gyerekkoromból egy riasztó szóra. Ez a börtön volt. Ettől a szótól a mai napig félek. Csak mostanság értettem meg, hogy ezeket az embereket valahová nagyon messzire vitték, ahol börtönbe zárták. Tehát ezekről az esetekről csak nagyon halkan lehetett beszélni. Ön szerint milyen volt egy ilyen börtön? Sötét épület, ahol az ember csak ült, nem csinált semmit. A rabokat fenyítették, verték, embertelen körülmények között tartották. Hát valahogy így képzelem el a börtönt. Образ тюрьмы. De mi váltotta ki a szovjet hatalom kegyetlen akciósorozatát Obi atyánk fiai ellen? Kik ezek az Obi ugorok, és mi volt a bűnük? Ezekre a kérdésekre a történelem adhat választ. Elődeink, akik egykor az Ural-hegység déli vidékén éltek, valamikor az időszámításunk előtti 1500 körül két népcsoportra szakadtak, az Obi ugorokra, akik egy idő után az Ural mentén északra vándoroltak, és a magyarokra, akik sokkal később nyugat felé indultak el, és itt a Kárpát-medencében telepedtek meg. Legközelebbi nyelvrokonaink az északi tajgában félnomád halásszá és vadásszá váltak. Az északi hantik és az uráli mansik átvették a nyenyecek nomád rénszarvaspásztor kultúráját. A hantik és a mansik animista vallásúak. Összetett panteonjuk Numitorem a főisten köré szerveződött, legnagyobb ünnepük a főisten fiának, a medvének ünnepe, de emellett a tavakban, a fákban és az állatokban lakozó szellemekben is hittek. Szertartásaikat sámányaik irányításával végezték. Nos, 400 évvel ezelőtt ilyen emberekre leltek Jermák atamán martalócai, Szibéria orosz gyarmatosítói. A cári uralom az őshonos népek javát szolgáló tevékenysége leginkább az adószedésre, részegeskedésre és arra korlátozódott, hogy megtanítsák a benszülötteket tisztelni felsőbbrendű uraikat. Mire a bolsevik puccs nyomán ide is elértek az új rendkomisszárjai, az egykor rendkívül gazdag kultúrájú és harcias obiugorok elszegényedett földönfutókká váltak. Vadászterületeik és halászóhelyeik idegenek kezébe kerültek, ők maguk pedig a kereskedők eladósodott rabszolgái lettek. Ősi kultúrájuk javarésze a kommunista kísérlet áldozatává vált, és lélekszámuk is megcsappant,
1926-ban már mindössze 25 000 hanti és mansi élt szétszórva egy franciaországi területen. Был очень чудовищный проект в России, когда хотели построить коммунизм в отдельно взятой стране. Oroszországban volt egy szörnyű terv, amely szerint egy különálló országban akarták létrehozni a kommunizmust. Ehhez érthető módon minden nemzetiség legtehetségesebb, legerősebb embereit, akik a népük belső lelki alapját, népük belső lelki erejét adták, őket egyszerűen fizikailag ki kellett írtani. Nem tudták elfogadni, hogy az embereknek önálló véleményük, saját gondolataik vannak. Abban az időben mindent írtottak, ami haladó volt. Valószínűleg ezért írtották azokat a falusiakat, akik egy kicsit tehetősebbek voltak. Aki mondjuk lovakat tartott, vagy volt egy kis rénszarvas csordája, esetleg jó halász volt, mert ismerte a halfogás mesterségét. Mivel az idősebbeket kiírtották, a gyermekek nem tudták átvenni a tudásukat. Így mindez mára elfelejtődött. Они, конечно, утратили эти традиции. Это объясняется тем, что чтобы ennek az a magyarázata, hogy az embereket rettegésben akarták tartani. Ez az egyik magyarázat. Ehhez létrehoztak egy szörnyű állami gépezetet, amely nem a hétköznapi embereket szolgálta, hanem az egyes világhatalomra éhes emberek ambícióit, mint például Sztálinét, vagy Hitlerét. Ők a modern Nagy Sándorok. Ezért én úgy gondolom, mindegyik egyforma. Nagy Sándor, Hitler, Sztálin, egyszerűen mind gyilkosok. Ennyi. Akik életben maradtak, főleg asszonyok és gyermekek, az éghalál küszöbére kerültek, hiszen a tajgában felnőtt férfi nélkül szinte lehetetlen életben maradni. Állítólag egész falvak haltak éhen 37-38 telén. Hivatalosan ugyan nem létezett megkülönböztetés a nem oroszokkal és kultúráikkal szemben, de a mindennapi életben érezni lehetett, hogy az oroszok idősebb testvérként viselkednek. A megkülönböztetés olyannyira megszokott volt a keleti finnugorok számára, hogy sokan közülük el is fogadták. A népek testvéri hazájában a nyugati gyarmatosítás legrosszabb módszerei közül később olyanokat is alkalmaztak, amelyek nyugaton lassan már meghaladottá váltak. A hantik és mancsik végül annyira elnyomva érezték magukat, hogy 1934-ben a Kazin folyó menti településeken népfelkelést szerveztek. A megtorlás során a bolsevikok egyes falvak bombázásától sem riadtak vissza. A nagy terrornak ez a szervezkedés adta a kezdőlökést. Valójában ekkor kiáltották ki a két finnugor népet a Szovjetunió ellenségének. Az 1930-as években, valamikor 33-34-ben volt a kazini felkelés. Így beszélik az emberek. Így hívták azokat az eseményeket, amelyek a Kazin folyónál történtek. Abban mindössze néhány ember vett részt. Apám nem volt közöttük, de tudja, hogy szokott lenni. Több mint 2000 hantit, mancsit, nyenyecet, és talán szelkupot is letartóztattak. Elszállították őket Szibéria különböző részeire.
Én anyámmal nőttem. Még arra sem emlékeztem, hogy van apám. Majd egyszer csak megtudtam, hogy van apám. És amikor 38-ban, ki tudja honnan megjelent, ide hoztak minket. Apám itt dolgozta le büntetése utolsó évét. Egyesek távol-keleten aranylelőhelyen jártak, mások Vorkután, vagy másút. Apám Uhtán. Uhtye Pecsorszban volt. Olajosok voltak. Szóval sokfelé. Vagy 10 emberre emlékszem. Kaszinra, jól emlékszem Maximra is. Az egyiket lebénulva hozták vissza. Egész testében reszketett, így is halt meg. Mások meg félholtan jöttek vissza. Gyorsan meghaltak mind. A hantik és a mansik a túlvilágot egy másik világnak tartják, ahol halottaik tovább élnek. Az animista vallású népek ezért rendkívül erősen ragaszkodnak elhunyt rokonaikhoz, őseikhez. Haláluk után sem válnak el tőlük, hiszen sírjukat, mondhatjuk lakhelyüket és emléküket úgy ápolják, mintha szeretteik élnének. A gyilkosok azzal, hogy ismeretlen helyen és titokban temették el áldozataikat, tovább fokozták a hozzátartozók fájdalmát. A kivégzettek máig nem kerültek elő, ezért a rokonság jobb híján az egyetlen hevenyészve összetákolt emlékhelynél kénytelen leróni kegyeletét. A ma élő leszármazottak többsége azonban már legalább azt sejti, hogy kikölték meg szüleiket. Meg kell jegyeznünk, hogy sem a Szovjetunióban, sem Oroszországban nem ítéltek el senkit népirtásért, és ez a tény aggodalmat kelt azokban, akik a terror visszatérésétől tartanak. Egy felelős neve azonban közismert. Tudjuk, hogy Sztálin hozta meg az alapvető döntéseket, és ő ellenőrizte a népirtást. A nagy vezér közvetlenül a belügyi szervekre támaszkodva valósította meg ördögi tervét, mégpedig úgy, hogy mindvégig a háttérben maradt. Mesélték, hogy 1938-ban nagyon kemény volt a tél. Januárban egy család éppen az egyik faluból a másikba tartott, és véletlenül egy csapat emberbe botlott. Kiderült, hogy közöttük több rokonuk is van. Az embereket Berjozovó felé hajtották. Mindegyiket levetkőztették, és így, szinte ruha nélkül, mezitláb mentek sok-sok kilométeren keresztül az 50 fokos hidegben. Ki tudja, ki ért el idáig. De az biztos, hogy akiknek a neve szerepel ezen a táblán, az eljutott Hanti-Majszijszkig. Őket itt végezték ki. Természetesen erről az esetről sehol sem lehet olvasni. Köszönöm. Вот это река. Вот говорят те исследователи, которые занимались этими вопросами, они говорят, что на берегу вот этой речки были расстреляны наши отцы и дети. Ez itt mellettünk egy folyó. Szakemberek, akik ezzel az esettel foglalkoztak, azt mondják, hogy ennek a folyócskának a partján lőtték agyon apáinkat és nagyapáinkat. Állítólag azért, mert fellázadtak a szovjet hatalom ellen. Valójában azok az emberek, akik oroszul egy szót sem tudtak, írástudatlanok voltak, nem is értették, mi az a szovjet hatalom. Ők érthető módon nem lehettek semmilyen hatalom ellenségei. A tajgában éltek, saját gondjaikkal voltak elfoglalva, mindennapi munkájukat végezték. Mára ez a folyó kiszáradt, annak idején abba az irányba folyt. Jobbra tőlem állt egy faház, abban volt a rendőrség. Ebben a faházban ítélkeztek az emberek felett. Itt hirdették ki a büntetéseket. Miután kimondták a halálos ítéletet, ide vezették őket a folyócskához, és itt a parton lőtték őket agyon.
Volt olyan nap, hogy 107 embert végeztek ki egyszerre. Úgy hiszem, hogy ők hantik és manysik lehettek, hiszen nem beszéltek oroszul és nem tudtak a bírákkal szót érteni. Ezért a bírók úgy döntöttek, ezekkel az emberekkel nem kell foglalkozni, meg kell őket semmisíteni. És itt a folyócska partján megsemmisítették őket. Amikor a környező épületeket emelték, ezeket itt az alapozás közben emberi csontokat találtak. Ezek apáink és nagyapáink csontjai voltak. Вот это были кости наших отцов и дедов. A letartóztatottakat úgynevezett trojkák ítélték el. Ennek a különleges bizottságnak az NKVD helyi vezetője, a területi főügyész, illetve a területi pártbizottság titkára volt a tagja. A dokumentumok szerint kezdetben az eljárások a bizonyítékok és a tanúvallomások figyelembevétele mellett zajlottak, később azonban minden különösebb teketória nélkül ítélték el a szovjet rendszer ellenségeinek kikiáltott ártatlanokat. Túlnyomó többségüket halálra ítélték. Volt olyan eset, hogy a bizottság egyetlen kiszállása alatt 671 halálos ítéletet hozott. Amennyiben a trojka legalább 12 órát dolgozott, egy emberre mindössze 60 másodpercet tudott fordítani. Nyilvánvaló, hogy sokszor nemhogy az ügyeket, de még a vádlottak adatait sem volt idejük felolvasni. A kor szellemének megfelelően a bíróságokon is termelési verseny folyt. Több tucatnyi olyan kérelem maradt fenn, amelyekben az NKVD vezetői a kivégezhető emberek létszámának emelését kérték Moszkvától. Az esetek többségében a hozzájárulást meg is kapták. Безусловно, репрессии коснулись, видимо, всех народов, особенно таких малочисленных, как наш. Úgy tűnik, hogy a népírtás mindenkit érintett, így a mi kis számú északi népeinket is. Úgy tudjuk, hogy valamikor összegyűjtötték a sámánokat, akiknek végül nyomuk veszett. Hová lettek? Senki sem tudja. A mi rénszarvasainkat is elvették. Ez a lehető legdurvább módon történt. Emlékszem, amikor egyszer apám anyámmal vitatkozott. Anyám megpróbálta meggyőzni apámat, hogy ne adja oda a rénszarvasokat, hiszen nem lesz mit ennünk, nagy a család, sok az éhes száj. Mire apám durván ezt felelte, én is a fejemmel gondolkodom, én is a gyermekeimre gondolok. Nekünk két választásunk maradt. Vagy én nem leszek, vagy odaadjuk a rénszarvasokat. Tehát kénytelen volt megválni a rénszarvasoktól. Odaadta a lovait, a teheneit is. Ennek fejében viszont megtarthatta a rénszarvasok egy részét, és maradt egy kis tehenünk is, hogy legyen mivel táplálni a népes családot. Összeterelték a rénszarvasainkat és összeszedték a holmiainkat. Mindent kihordtak a sátrainkból, amink csak volt. Elhajtották a rénszarvasokat, lebontották a lakósátrakat. Akkor a Szortinyában, a Szoszva folyó mellett, Szortinyában volt a tanács. Oda hajtották el az állatainkat. Szosolka, Horumpaul, Mezsin, Lompavos falukból az összes állatot elvitték. Azután onnan hová lettek a jószágok, nem tudom. Vagy megették őket, vagy elszöktek az erdőbe. Ezt mi nem tudjuk. A férfiak közül valaki visszatért? Azok közül kitért vissza? Tavasszal itt mindenkit agyonlőttek. Senki nem tért vissza. Senki nem jött vissza. Senkit nem ismer, aki visszatért volna? Nem. Senki nem jött vissza. Mindenki itt fekszik Hanti-Manszijskban. Вот этот вопрос остается очень сложным для моего народа. Значит, каких-то исторических данных о том, что вот Ez a kérdés a népem számára nagyon összetett. Történelmi tények bizonyítják, hogy a 30-as években mi történt. Először volt a kazimi felkelés, majd 37-ben, régen ugyan, nagyon régen a népirtás.
Mi lélekben oroszországiak igyekszünk nem emlékezni ezekre a szomorú tényekre. Sajnos csak az utóbbi időszakban beszélnek arról, hogy volt kazimi felkelés, ami azért történt, mert az emberek nem fogadták el a bentlakásos iskolákat is, ezért felkeltek a szovjet hatalom ellen. Volt egy ilyen időszak. Tudomásunk van ezekről a tényekről. Elődeink is beszélnek erről. Nagymamám például, de apám nagyapja is. Elmondták, hogy elszállították az embereket, majd kivégezték őket. Rehabilitációjuk azonban hivatalosan nem történt meg. Akiket letartóztattak, elvittek, azokról csak a nép emlékezik. De ezeket a történeteket nemigen emlegetjük, mert a hivatalos hatalom valójában mindezt nem ismeri el. Nem ismeri el. Olyan dokumentumokról, amelyekben az állam a maga részéről bocsánatot kért volna az elhunytaktól, kimondottan ilyenekről nincs tudomásom. По отношению к репрессированному государству принимало меры по поводу того, что началось? Tettek hivatalos lépéseket a népírtás áldozatainak ügyében, például a meghurcoltak rehabilitációjáról és bizonyos nem túl nagy összegű jóvátételekről. Ez az egész országunkra vonatkozott, de ami például Ausztráliában figyelhető meg, ahol a kormány hivatalosan kért bocsánatot a benszülött népektől a történelmi igazságtalanságokért, nálunk valami hasonló, csak a távoli jövőben fog megtörténni. Talán akkor, amikor az unokáink olyan korúak lesznek, mint mi. Это еще будет как бы в далеком будущем, когда может быть, наши внуки будут нашего возраста. A húgom nagy nehézségek árán kijárt a Tyumenben a rehabilitációs könyvecskét. Nekem is kiállítatott egyet. Én nem is fogtam volna bele az intézésébe, mert időm sincs ilyesmire. Ennek az okmánynak mindössze annyi jelentősége van, hogy bizonyos kisebb kedvezményeket nyújt. A lakbér és az egyéb költségek felét kell csak kifizetni. Így módon kárpótolja az állam egy ártatlanul meggyilkolt ember életét. Amennyiben teljes kárpótlást kaptunk volna, az állam egyszerűen összeomlott volna. Olyan sokba került volna. A Szovjetunióban már az 1950-es években automatikusan rehabilitálták a terror áldozatait, de a hozzátartozókat erről nem tájékoztatták. Ezzel folytatták azt a titkolózást, amely az eljárást végigkísérte. A belügyminisztérium évtizedeken keresztül félretájékoztatta a meggyilkolt emberek rokonait. Egyesek máig nem kaptak pontos adatokat eltűnt szeretteik sorsáról. Мне не нравится, извините, вот, может быть, это прозвучит немножко резко. Nézze, elképzelhető, hogy egy kicsit élesen hangzik majd, amit mondok, de nekem nem tetszik, hogy az 1937-es, 38-as népírtásokat miképpen állítják be. Ezek valóban megtörténtek, de akkoriban felkelések voltak, amelyeket a fehér gárdisták szítottak. Mindezeknek pedig belpolitikai okai voltak. Tudni kell, hogy ezek a népírtások, elnyomások mindenkit érintettek, függetlenül a nemzetiségüktől. Ez azt bizonyítja, hogy ezeknek nem volt tisztán nemzeti jellege, vagyis nem egy nép ellen irányult, hanem az általános, országos politika része volt. Számukra nem volt fontos az ember, de még az egész nép sem. Tehát visszavezetni ezt arra, hogy azokban az években csak a hantikat és a manysikat nyomták el, és ez haragot váltott ki bennük, hát ezt nem állítanám. Persze lehetséges, hogy egyesek így éreznek. De akik ilyen kérdéseket vetnek fel, és ilyenek nálunk, sőt, magasabb helyeken is vannak, azok tisztán politikai kérdést csinálnak ebből. Я считаю, что это чисто политическая игра. Az Orosz Föderációban sokan a mai napig meg vannak győződve arról, hogy a Szovjetunióban nem száműztek és nem végeztek ki ártatlan embereket. Szerintük azok, akik erre a sorsra jutottak, nyilvánvalóan a nép ellenségei voltak, és semmi esetre sem azért váltak áldozattá, mert más nyelven beszéltek,
vagy mert más isteneket tiszteltek. A nagy terror korszakát pedig egyszerű koholmánynak tartják, amivel Hruscsov és elbarátai akarták lejáratni a nagy Sztálint és a kommunista pártot. Mindezek elgondolkodtatják azokat, akik jól ismerik az oroszországi történelmet. A kérdés most az, hogy vajon szembe tud-e nézni Oroszország a maga gyarmatosító múltjával, vagy a bezárkózás, a titkolózás és a gyámkodás szovjet gyakorlatához tér vissza. Kedves rokonaink, a boldog jövőben reménykednek. Korábban nem éreztem, hogy kellünk, hiányzunk valakinek, más népeknek. Csak most, amióta egy népi együttesben lépek fel, érzem ezt. A határokon kívül a finnugor és más emberek melegen, barátságosan fogadtak minket. Csak most értettem meg, hogy mennyire kellünk másoknak, és mennyire szeretik a népünket más népek.